Sziasztok! Kriszti vagyok. Ma a vegán vaj készítését fogom megmutatni. Hogyan készítsünk vegán vajat olcsón, egyszerűen, általában otthon lévő alapanyagokból, és tényleg gyors is. Annyit tudok még elmondani erről a vajról, hogy nagyon hozza azt az élményt, amit a régi vajak, csak nem állati tejből. Úgyhogy a fő összetevőnk a kókuszsír lesz, amit finomított kókuszsírt fogunk használni, azért, hogy ne legyen meg ez a kókusz íze, de már találtam olyan kókuszsírt is, ami hidegen sajtolt, de nem volt meg az a nagyon jellegzetes kókusz íze. Ezt nem tudom, hogy lehet, de találtam már. Úgyhogy ha ilyet találtok, azt is nyugodtan lehet használni. Szükségünk lesz valamiféle tejre, ami nyilván ebbe a verzióba vagy rizstej, vagy mandulatej, vagy valamilyen olyan tej, akár lehet zaptej is. Én most egy picit csaltam, és ez is egy tipp, vagy törük, ez most ez rizstejszín, és egy pici rizstejszínhez adtam egy kicsi vizet, és így lett nekem rizstejem mára. Lesz szükségünk pici sóra, kurkumára, mert az aranypor gyakorlatilag, ami idézőjelben aranypor, de a szervezetünknek fantasztikusan hat, viszont kicsit tegyünk bele, a színe úgyis színez, de nincs szükségünk most a kurkumának az intenzív ízére. Úgyhogy még az almaecetre lesz szükségünk, és tulajdonképpen ennyi is. Úgyhogy szépen mindent mutatok, ebből van a rizstej. Nem tudom, hogy mondtam-e, de lesz szükségünk egy kis sörélesztőpehelyre, ezt én már ide áttettem. Aztán az olívaolaj, ami Görögországból van, és extra szűz, de ebből is figyelni kell, hogyha ismeritek az olívaolajotokat, akkor nyilván tudjátok, hogy most ennek néha van az olívaolajnak természetesen, mivel különböző oliva bogyókból készítik, és ugye ez ugyanúgy, mint a szőlő, különböző ízvilágú, lehet kicsi kesernyés íze, szóval figyeljetek oda, hogy ez ne legyen. Az enyémnek jelen esetben nincsen. Úgyhogy vágjunk is bele. Tehát akkor mutatom is, hogy hogyan készül a vaj. Beleöntjük a kókuszsírt, az olvasztott kókuszsírt, aztán beleöntjük a tejet, beleöntjük a tejet, igen, és az extra szűz olívaolajat, amiből bele fogunk tenni 2 evőkanállal. Ez megint csak ez a mérce, ami itt könnyen követhető, úgyhogy ebből beleteszünk 2 evőkanállal. Látjátok, ez 1. Ez 2. Szépen félretesszük. Ez még majd fog kelleni. Aztán megvan az olívaolaj, és bele fogjuk tenni az ecetet. Most fogjuk beletenni az ecetet, ami azt jelenti, hogy ebből is kell 2 teáskanál. Ez a teáskanál, tehát ezt most félig fogom tenni, mivel ez egy evőkanál, ebből rakok félig, és ha nem balkézzel önteném, akkor bizony, illetve hát végül is, hogyha 2 teáskanál, akkor az 1 evőkanál, úgyhogy ezt én így meg is oldottam. Visszazárjuk a tetejét, hogy ne párologjon el, és ezt össze fogjuk turmixolni. Tehát benne van a tej, a só, az ecet, a kókuszsír, és 2 olaj, az olívaolaj, és még bele lehetne tenni egy másikféle olívaolajat, de hogy ne bonyolítsuk, ezért én most még 1 evőkanál olívaolajat fogok tenni, de ez lehetne akár mandulaolaj, szezámolaj, avokádóolaj, tehát lényeg az, hogy másfajta olajat tegyünk bele.
Így, és ezt most össze fogjuk turmixolni. De még egyébként beletehetjük a sörélesztő pelyhet is, amiből kell, gyakorlatilag ebből is kell 2 evőkanál. 1, 2, ezt később is megtettük volna, de ezt most így gyakorlatilag megcsináltuk, és beletesszük a mokáskanál kurkumát, mármint, hogy nem egy egész mokáskanál, csak így mondjuk egy 8-ad. Ezt így ellapítottam, úgyhogy többnek néz ki, és egy mokkáskanál só, ez körülbelül így néz ki. Ugye a sónál úgyis megszoktuk, hogy sós, úgyhogy gyakorlatilag ezt az élményt kapjuk, és ezt most össze fogjuk turmixolni. Elkészültem a turmixolással, teljesen vaj színe van, így. Ez most még elég folyékony, de bele fogom önteni egy tégelybe, amit már elő is készítettem, és aztán majd megmutatom, hogyha megdermed, hogy milyen lesz. Ahhoz, hogy ezt megtudjuk, ahhoz nyilván a hűtőbe egy jó pár óra szükségeltetik, de én ezt majd szépen még megmutatom, hogy milyen lett az eredménye. Így néz ki. Ez most még teljesen folyékony, de ugye ez meg fog szépen termedni, és egyébként teljesen még jobb is, mint a vaj. Még jobb is, mint a vaj, mert mármint az állati vaj, mert még a hűtőből kivéve is kellemes, használható. Úgyhogy vissza fogok jönni a kész vajacskával. Addig is, ha van kedvetek, készítsétek el, de már is hozom majd. Ha eltelt az idő, akkor hozom a megdermet vajacskát. Sziasztok! Pár óra elteltével a vajunk ilyen szépen megdermett, és most megmutatom, hogy mennyire kenhető állagú. Közvetlen a hűtőből vettem ki, és ilyen szépen kenhető, szóval már is a kenyérre lehet kenni, és hogyha egy darabot szeretnénk kivágni belőle, az pedig ilyen, mondhatni, mint kés a vajban. Ilyen könnyen megy. Kriszti voltam, és a vaj. Hát, ha valakit érdekel, ennek az alnatúrás kókusz zsírnak egyáltalán nincsen jellegzetes kókusz. Körülbelül így néz ki. Ugye a sónál úgyis megszoktuk, hogy sós.